Sziasztok! Következő filmünk története tavaly nyára datálódik. Ekkor rendeztük meg Talján Dörögdön a Tudatosság Völgye Fesztiválunkat, ahol a 4D Zóna színpadon Puszta Csaba barátom vendége volt, többek között Jásdi Kis Imre is, aki két igazán érdekes előadást tartott. Összebarátkoztunk, jóba lettünk, aztán a fesztivált követően szeptemberben jelentkezett, hogy szeretne valami izgalmasat mutatni nekünk a Bakonyban. Elmentünk, megnéztük, rögzítettük, ezt láthatjátok most, jó szórakozást kívánunk! Amikor végig gondoljuk, hogy ezen a területen ez az út a valóságban nincsen 50 méter távolságban, akkor nyilvánvaló a kérdés, hogy akkor mi a fenének ide egy híd. Hova megyünk és mit fogunk ott bemutatni? A burokvölgybe megyünk és a vízgyűjtő rendszereknek az összefüggéseit fogjuk látni, és pár szóval el is mondom, hogy milyen nagyon régi építkezés segítette ezt a munkát. Itt nincs iskola kirándulás. Az erdész ember találja meg, aki 10 évig itt bóklászik a környék. Tehát a Bakony tetején a Burok nevű árokban talált építményt nem tudtuk úgy megmutatni, hogy a terepviszonyokkal összefüggésben érthető legyen az a kérdéssor, amit maga ez a híd vagy a hidacska produkál. Ezen a maketten látszik, hogy annak a hídnak mondott építménynek híd szerepe nem is lehetett soha. A dőlésszögekből a területnek a központos, a híd irányába tartó süllyedéséből viszont látszik, hogy ez a csapadékvíz begyűjtésével viszont nagyon szoros összefüggés mutat. Itt ezek a vízgyűjtő területek mondjuk ilyen pötyörgésnél még beissza, de aztán van egy vízmennyiség, és akkor onnantól a vízterület, mikor már telítődik a felső réteg, az összes többi érkező csapadékkal dolgozik bele a dolinába. Ennek a tájnak, ha így nézed, a kódja vagy a mérete mutatja, hogy ennek az itt lévő begyűjtő ároknak ilyen funkciója kell, hogy legyen, mert oda folyik. És minden mai paraszt büszke rá, hogy ilyen csupasz a földje. De ez, ami fölépíti a zöld növényt, az a gáz most is jön. És hogyha a világ összmezőgazdasági területére ez érvényes, akkor irtózatos mennyiségű gázt engedünk föl a levegőbe. Az a támasztási irány nyilvánvalóvá teszi, hogy az ottani nyomásnak az ellenére jön létre, mint ahogy ez is. És a fölötte lévő út, ezt fönt láttuk, hogy teljesen indokolatlanná teszi azt, hogy ez híd szerepet töltsön be. A hátsó oldalon, tehát a nyomással ellentétes hatáskifejtő rendszer az ároknak a további folytatásában tudja produkálni azt a vízmennyiséget, azt a szabályozható vízmennyiséget, ami ennek a mögöttes vízgyűjtőnek a vízének a leengedéséből származik. Meg kell néznünk itt lent az árok alján azokat a területeket, amelyek a helyszínen láthatóan dolinák sokaságával van kitarkítva. Ha ezt a hidat nem hídként kezeljük, akkor ugye egy formából látszik, hogy ez egy zsilip rendszer. Közlekedési szempontból teljesen értéktelen. És nagyon fontos még, ott van az egyenes vonal, ami az Attila által is mondott szakaszokat mutatja. Látod, onnantól más típusú a kő, onnantól pedig egy újabb karbatartás, ami a téglákkal jelzi önmagát. És akkor nézd meg, hogy maga az ív, belseje pedig az a szuperméretes, nagyon régi tégla. Ha a jegyzett történelembe ezt a és az ehhez hasonló építményeket nem találjuk meg, akkor az ugye elég logikus, mivel nem a jövőbe épít, akkor nyilván a múltba. Tehát, hogyha olyan messzi múltban
keressük a születése pillanatát, amit a jegyzett történelem még nem, akkor a jegyzett történelmi előtti időkre kell, hogy gondoljunk. Azon belül pedig a kőnek tehát a szikla darabok, amiket a hídba, annak a támpillérébe be vannak építve, nagyon jól látható, hogy öntött kövekről van szó. Ami ennek a hídnak a támfalába, az oldal pillérébe, az alján van, tehát a többi az ráépül történet. Az a fajta kicsapódás, ezt a laborban most meg tudom neked mutatni, a kazeinnek a jelenlétét bizonyítja, és ez nem egy felület, nem egy fölmeszelt valami, hanem ez maga a kőnek az anyaga. Itt, ahol törések vannak, meg vágások, ezek a dolgok ugyanúgy látszanak. Ez az anyag másfajta anyag, mint a felületen történtek. Ugyanez, ez egy kicsi dolog, de a piramisoknak a köveit, azokat a nagy tömböket, akik szétszették, azok mindenről beszélnek, hogy a széle az egy nagyon kemény anyag, míg a belseje sokkal kevésbé. Az országba egyébként, ha jövünk, megyünk, akkor azok dolinák, biztosan dolinák, mint vasúti átjáróhidak, közúti átjáróhidak, ahol az egyik oldalról nagy mennyiségű víz befolyása hétköznapi szinten szemmel látható, a másik oldalon pedig olyan szintű kifolyás sincs, hogy egy üres pillepalackot elvinne, bizonyíték annak, hogy ott a víz eltűnik alul. A híd azért van ott, mert a dolina sáros, a fölött dolgozik. Nem azért van a híd, hogy ott közlekedjünk, hanem azért közlekedünk ott, mert ott már van egy ilyen mű. Mára átfordul. De nyilvánvaló, hogy melyik az épített, melyik az odarakott, honnan jönnek be a vizek, és melyik irányt állítja, milyen irányba zárja a részt. Ott, ahol az út kimegy Gántról, Székesfehérvár irányába, ott még ugyanennek a fizikai funkciója az út szélén mái napig megvan. Ott kell gátolni, mert a fönt, a tóba összegyűlt nyomás, oda van levezetve, az az ellenálló rész, hogy ki ez Gántnak a peremére. Akik a már megjelent videókat, írásokat nézik, gyakran jelentkeznek egy-egy ilyen dokumentummal, tárgyal, bizonyítékkal. Sokszor kérdeznek, ez az ember, aki erre a pontra rávezetett, egy erdész, akinek a munkája során volt alkalma találkozni ezzel a bokrokkal, fákkal benőtt jelenség. Itt nincs iskola kirándulás. Az erdész ember találja meg, aki 10 évig itt bóklászik a környék. Mert nincs térképe, láttad a jelent? Nem. Sok ilyen megkeresést kaptál azóta, ahol így jelezték emberek, hogy rengeteg. Én is tudok ilyet. Rengeteg. Balaton felvidék, Dugi, a felső részt, a Magyarország felvidék részét most csavarogtuk be, és ott is dolina, dolinák, bányák, bárják, bár, dolina együtt. Tehát valami szörnyű mennyiségű információ, hogy most mindenhol. Nem győzzük, tehát nem tudunk elmenni mindenhez. Ma úgy mondjuk, hogy Magdolina. Ugyanis a magon ketté válik a víz az alkotó két gázára, hidrogénre és oxigénre, és ahogy feljön, fölhoz különféle elemeket, többek között nagy mennyiségű szenet. A biológiai létünk erre a szénre épül, két gáz állapotában a hidrogénnel és az oxigénnel vegyülve. Az összes növény, az egész biológiai lét, ha ebből a szemszögből nézzük, ezt az állítást igazolja. A levelekből, a fákból tanultunk törzsi működést, tehát benne van a beszédünkben, hogy mi a törzsi működés. A fák működnek úgy, ahogy egy rendszernek működni kell, hogy éljen. Mivel a fa él, ezért ezt mi lemásoltuk, mert mi is élni akarunk, ennyire egyszerű. És ugyanúgy, ahogy itt ezek a dolinák mutatják, hogy hogyan működik a víz, ezzel a zsilip rendszerrel szabályozza a fölöslegeset, visszatartja a hiányzó időre, mikor nincs csapadék. Ugyanígy építik meg a peremes hegyeket, amikor a peremnek az a feladata, hogy az eső csapadékvizet begyűjtse, és alul ezt a bar és bárgáz fejlesztő szisztémát kiszolgálja. A jelenlegi működő hatalmi rendszer, energiaszolgáltató, archeológia és minden, amit most a világunknak gondolunk, ezt az irányító világot értem ez alatt. Ezzel az építménnyel, illetve ezzel a rendszerrel nem kíván úgy foglalkozni, hogy ez nyilvános legyen. Méghozzá azért nem, mert
a másik oldalon, tehát a történet másik felén a följövő kettő energiahordozó, az nagyon jó pénzért eladható nekünk. Most a fölérkező gázok egyik a széndioxid, amit káros anyagnak tekintünk, ugye a felmelegedés, a globális felmelegedés néven jön be a köztudatba. A másik pedig a CH4, a metángáz, amiért rettentes pénzeket fizetünk, illetve hát jóformán az egész életünk, az egész civilizált földi élet a körül forog. Ebből a metángázból csinálunk műanyagot, élelmiszert, ruhát, üzemanyagot, sok mindent, de többek között áramot is, ami szintén az energiapiacon egy önálló, ettől független dologként akarja megmutatni magát. Ugyanis ha a hétköznapi valóságban érti valaki, hogy ez mi és hogyan működik, akkor hamar fölteszi a kérdést, hogy akkor ezért miért is fizetek, hiszen ez a nemzeti örökségünk. Magyarországon, mivel nagyon pici a réteg, nagyon közel vagyunk a maghoz, ezért úgy egyértelmű, hogy a szögből itt fönt a felületen nem nagy távolság, nagyon szorosan megy, és bárki megy egy ilyen vasúti átjáró híd, ami láthatóan nyeli a vizet, közelében rögtön megtalálható az a gáztelep, amihol ezek a szép nagy sárga, barna, meg mindenféle csövek jönnek föl, ezek gyűjtik be és osztják el. Ilyen darabjaiba szedett világképlet megvannak a szakemberek, akik azt, aztán ezt, és akkor végképp nem értjük ezt az egyszerű dolgot. Folyik a víz, lemegy, jön föl a gáz. És innentől van egy befelé út, a kifelé útra, ugyanilyen soron meg tudom mutatni, amikor teljesen indokolatlanul, ilyen kötegen megy le az áram, elhagyott bányába. De olyan szinten nem ott felejtett kábel, mert a legmodernebb ilyen szigetelők vannak felszerelve, amik ugye a hétköznapi, de nem is nagyon vannak ott. Trafóházak üzembe tartva, betemetett bánya fölött. Az áramnak ott kell lenni. Tehát pillanatnyilag is üzemel ez a rendszer, csak nincsen azon a tudatos módon szabályozva, és pillanatnyilag is ebből kivesznek gázt. Tehát ha kiveszik, akkor tudatosan van szabályozva, tarkítva azzal a ténnyel, hogy ugye két alkotó bar és bár közül az egyik barlánggal ég, barlang szavunknak adó alapot. Ez a gáz viszont a föld alsó rétegeibe képes berobbanni, illetve elég könnyű berobbantani föntről szándékosan is. Tehát, hogyha a földrengéseknek a tektonikai magyarázatát levesszük az asztalról, akkor kiderül, hogy a földrengés nem más, mint ennek a metángáz tömegnek, ennek a tartálynak a berobbantása, ami az adott területen ki is mutatható. Hogyha a Tóth Jóskának, a Dodinak az épített tájak című könyvét elolvassa valaki, ő egyértelműen világosan bebizonyítja, hogy a vízhez, az árasztáshoz való viszonyunk, az mi mindent jelentett a hétköznapi életünk. Hát beleköltöztünk a saját árterünkbe, és akkor utána állami költsége rettenetesen megtapsikáljuk magunkat, hogy de jó, hogy levezettük az árat ott a büdös francba, holott ide kéne beengedni, egyrészt ugye mezőgazdaságilag, másrészt meg ennél. És mi jó költségen ezt megoldjuk. Az, amit én mondok meg, amire te most céloztál, hogy van egy kultúra, ami végigfut, mint ahogy egy angol nyelven ma a világot behálózó számítástechnika uralkodik. Ha egyetlen angol nem élne most, akkor is angol a számítástechnika. Tehát nem arról szól, hogy ennek ők azok, hanem azt a nyelvet használjuk, ami egy világot át tud úgy fogni, hogy értelmes. Én úgy látom, hogy ez a magyarok által működtetett kommunikációs rendszer ugyanez. Tehát egyáltalán nem kell nekünk ott rettenetesen behatni abba a gazdaságban, amiben vagyunk. Viszont ha már egy ékközi kor után ez a kultúrföltárás és egy világterítés megy, akkor ez a genetikánkat is igazolja, hogy miért vagyunk jelen genetikailag az Amazonas menti őserdőben, a Lapföldön, a finneknél, Dél-Afrikában, stb. Ebben a Kárpát-medencében, a Magi árasztó Árpád medencébe beömlő vízmennyiség és az itteni csapadéknak a Dunán kifolyó rendszeréből, ennek az összehasonlításából látszik, hogy itt hatalmas mennyiség érkezik be, majd a Dunán ennek egy tizedese megy ki. A fejlődés során az egyenlítővel jelzett terület, amit én Pántengelynek hívok egyébként, kicsit följebbre teszem, akkor ez ugyanígy egy fejlődésnek az eredményeként az, ami
az alap, úgy gondolom ez, mert ugye a hidrogén az azért csak az alap, és akkor utána megyünk tovább-tovább, amiből megértjük a bár területen azt a HON szavunkat, amit a hidrogén, oxigén és nitrogén eleméből rakunk össze. H-O-N, HON. És a HON-ból ez a három elem, ami gén. Hidrogén, oxigén, nitrogén. Tehát a genezisnek ez az alap. Tehát a biológiai lét felszívja ezt a vizet, és amikor a nagy forgás jön, akkor lemegy, kicsavarja, és ott van az Araratig. Majd jönnek a kultúrlenyomatok, és segítjük egyik kultúr, tehát jégközi korból átemelt kultúrával egyre rövidebbé tenni azt az élhetetlen időszakot, ami kezdődik egy hideggel, aztán egy mocsok nagy pancsival, és akkor a kiolvasztás után még ugye a vizet is le kell vezetnünk, és ezért árpád, árasztott pad, az árasztás, árkok, árasztani, és az összes szóban, amiben az ár szerepel, az ebben az értelemben jelen súlyos. Árpád háziság az inkább itt maga a technológiához kapcsolódik? Én úgy gondolom, mint ahogy egyetlen szót sem mondunk jók nélkül, úgy nem születnek nevek sem. Pannonia, hogy lesz két ennel pannonia? Oda van téve, kirakják az iskolába térkét, nagy hacacári, kifestik piros-fehér zöld alá, bőgatyás, lovas, magyar, és már írod is két enne, mert elvitt. Ezzel viszi el. Mindig, amit kirak, az kam. Turul sasmadár fönt a nagy, hogy hívják, és nem látod, hogy kettővel arrább ott a kereszt, amiről, ha pontosan állsz, átlátsz a Bakhegyre, 90 kilométer. Tehát hegyről hegyre mutat a feszület, ami a két hegy között van. Ha ezt valaki a lakók körzetében, mozgás körzetében megérti, föltérképezi, akkor ezen az összefüggésen keresztül gyakorlatilag, ha nem is botlott bele egy dolinába, már meg tudja keresni ezeket az építményeket, ezeket a esetleg természetes dolgokat. Körülbelül ezen a ponton választódik el a mai világunk, és az a régi világ, amelyik ennek az összefüggésnek az értésével alakult ki bennünk, a környezetünkbe, a környezetünkkel való viszonyunkba. Ennek az egésznek az értelmes föltárásával vagy bemutatásával talán sikerül visszaadni az eredeti állapotot, de igazából mindig pusztítás a következmény. Tehát nem egy óvás, hanem egy szándékos pusztítás követi ezt a dolgot. Tehát én most már a hatóság meg a nyilvánosság irányába óvatosan mozgok. Minden pont fordítva, minden szónak az értelme, ami veszélyes erre a dologra, mára úgy átállt az agyunkba, hogy amikor jön ez az áttörés, akkor mindenki megijed, hogy mi van vele. Mert ráadásul meg rohadt egyszerű. Nincs a térbe se sem, nincs az energiába se, minden erre visszavezethető, az egynek az értése. Tehát gyakorlatilag te vagy az egynek a sokszorosítója, ami jelenleg így néz ki. És hogyha nagyon jól fejlődsz, akkor gyakorlatilag eljutsz oda. Hova? Ha valaki el szeretne merülni ebbe a témába, akkor ajánlhatjuk neki azt az összefüggést, hogy az ősi templomok feszületeinek az irányai, valamint a vízbefolyóknak a pozíciói és a szénrétegek elhelyezkedése, a szénlelőhelyek elhelyezkedése, azok teljesen összefüggésben vannak? Így, ahogy elmondtad, bár aki nem ebben nevelkedett, vagy nem ilyen iskolába járt, ahol ez az összefüggés sor nyilvánvaló, az most ezt zavarosnak gondolja. Én úgy húztam össze egységesen, hogy a napnak a belsési szögét néztem meg a Földön, ott, ahol ezzel a magyarországi, Kárpát-medencei napbelsési szöggel azonos területen a Földön, a Pán, aminek ugye a pecsétlenyomat megfordított értelme a nap, összefüggést mutatja, a kolostorok és templomok és feszületek pedig nem egy adott pontot, hanem egy vonalhálózatot mutatnak, ami tökéletesen megegyezik az épített hegyek alkotta egyenes vonallal. Ezt az egészet hívom én Pántengernek. Okával, kultúrlenyomatával, népművészetével, orvos-urus tudományával, mert ez a föld túlsó oldalán az ekvádori kultúrában ugyanúgy kimutatható. Ezért hasonlóak a népművészeti alapjaink is, figurák, rajzok, a testcsakra pontjához való viszonyuk a különféle virágoknak, ez mind ugyanaz. Sőt, hogyha
a sámándobok dekorációit megnézzük, akkor ez az Amazonas menti ősi kultúrában ugyanaz, mint itt Kárpát-medencében, illetve Fönn-Szibériában a sámánok körében.